Sok szeretettel köszöntök mindenkit, ez itt a Mobil Arena YouTube csatornája, és egy rapid tesztet szeretnék celebrálni itt, amelynek alanya az előttem található, illetve most már a kezemben levő Galaxy A57 a Samsung műhelyéből, amely a Samsung legfrissebb középkategóriás ajánlata, és mint ilyen az A56-nak, meg az A55-nek az utódja, meg az összes A5 szériás telefonnak, és éppen ezért túl sok meglepetést nem tartogat, mert a Samsung hát nagyon patika mérlegen méri ki, hogy milyen fejlesztéseket tesz évről évre ebbe a középkategóriás szériába, de ugye ez egy ilyen megbízható választásnak számít, viszont a megbízható választás ára egy kicsit növekedett, mert ez a telefon Magyarországon 8 GB RAM-mal és 128 GB belső tárhellyel 215 000 forintba kerül, az európai piacon pedig nagyjából ilyen 530-550 eurós áron megy, ami szintén 50 euróval magasabb, mint tavaly ilyenkor az A56 volt. Na most, hát ugye az van, hogy a Samsung egy csomó mindenben nagyon jó, és egy csomó mindenben meg azt lehet érezni, hogy kicsit kezd elmaradozni. Amiben továbbra is nagyon jók, az ugye a telefon kialakítása, mert ez egy kifejezetten vékony készülék, és hát ugye a vékony készülékeknek volt egy ilyen fellángoló időszaka, amikor ugye mindenféle edge-ek, meg egyéb termékek jöttek, de arról úgy nagyjából úgy néz ki, hogy lejöttek a gyártók. Ennek ellenére azt lehet mondani, hogy az A57 ez egy nagyon kis kecses jószág, és hát ugye azt mondanánk, hogy közben akkumulátor technológiában pedig nem nagyon jeleskedik a Samsung, de annak ellenére, hogy vékonyabb lett a telefon, továbbra is 5000 mAh aksi került bele, és már benne van a 45 wattos töltési sebesség, ami hát még mindig nem az, amit a konkurensek nyújtanak, de van olyan jobb. A kialakítása az nagyon tipikusan a Samsung. Ugye van egy 6,7 hüvelykes kijelző az előlapon, egy 120 Hz-es AMOLED panel, ami hát így fénysűrűségben 2000 nitet ért el nálunk műszer alatt, felbontása ugye Full HD, viszont nincsen benne DC dimming, és a PWM-je is elég szottyat, mert 480 Hz-es, ami még azon a határon alul van, ami fölött ugye nem éreznéd, ha erre érzékeny vagy a fejfájást. Szóval, hogy akik erre jobban reagálnak, vagy érzékenyebbek, azoknak nem feltétlenül lesz ez jó állandóan bámulni, mert hát okozhat egy kis problémát. Na, ha körbeforgatjuk, akkor ugye azt látjuk, hogy tipikus Samsung, ami azt jelenti, hogy egy IP68-as védelme van, klasszikus Samsung formák, a hátlapon ugye a 3 kameraszenzor egy sorba rendezve, és amiben nagyon jó, hogy kifejezetten jó az anyaghasználat, mert a hátlapnak a tapintása, meg a kialakítása ugyan nem tűnik extrának, de abban mindenképpen nagyon jó, hogy tök jól tapad a kézbe, szóval egyáltalán nem számít csúszósnak, ami mindenképpen örömteli. Ez a nagy méret, ez már így kijelző szempontból, ez elég jól van beleszuszakolva a készülékházba, tehát vékonyak a kávák, viszont alul van a telefonnak egy kisebb fajta álla, ami hát egy ilyen középkategóriás Samsung szokás, de azért 215 000 forintért ezt már illet volna elfelejteni, szóval miért egy picit azért megorrolhatunk az állára, bármennyire is hülye hangzik ez így magyarul, de mindenképpen az van, hogy egy szokásos Samsung, alul felül vannak hangszórók, van alul egy 2.0-ás Type-C csatlakozó, 2 nanoszimet lehet betenni a SIM-tárca helyére, és 2 darab eSIM is programozható rá, egyébként pedig egy tök tipikus Samsung telefon. Hardveresen, hát fejlődtünk valamennyit, Exynos 1680 van benne, ez egy 4 nanométeres chipset, nem túl erős, körülbelül azon a szinten van, mint a Snapdragon 7 Gen 4, ami egyébként így a középkategóriában elfér, de ugye ebben egy Eclipse GPU van, amit nem feltétlenül támogat minden, ezért aztán előfordul, hogy olyan alkalmazások, amik egy Snapdragon 7 Gen 4-es telefonon döccenésmentesen futnak, azok egy kicsit döcögősebbek ezen az Exynos chipseten, és nem szignifikáns a különbség, meg nem is mindennél jön elő, de az ilyen nagyon erőforrás igényes dolgoknál lehet látni eltéréseket. Ettől függetlenül a melegedése nincsen neki, a stabilitása kiváló, és pontszámokban is hozza azt, amit a középkategóriában elvárunk, de ennyi pénzért lehetett volna benne egy picivel erősebb hardware, nem is beszélve ugye a kezdőáron adott 128 GB belső tárhelyről, ami most már elég karcsúnak számít, fölraksz egy AAA játékot, és a tárhelyet fele oda lesz, szóval, hogy ilyen szempontból viszont van azért kritikánk. A szoftverünk viszont szuper, ugye One UI van rajta, 8.5,
és Android 16, van rá ígérve 6 év szoftveres támogatás, ezt a Samsung általában mindig tudja hozni. A kérdés az, hogy megcsúsznak-e esetleg a frissítési időkkel, de egy-két kivételtől eltekintve ez azért nem volt rájuk jellemző, és hát az a One UI, amit ez a telefon is használ, az egy kifejezetten jó rendszer, akik Samsungról jönnek, azok mindent meg fognak találni, akik nem Samsungról jönnek, azok meg egy nap alatt hozzászoknak. Egy nagyon kezes, nagyon jól használható, tök jól testre szabható cucc, pláne, hogyha letöltöd a Goodlockot, akkor még inkább testre szabható lesz. Viszont egy ilyen félkarú AI van benne, és nem csak azért félkarú, mert még mindig az van, hogy a kisebb nyelvekre, mint amilyen a magyar is, a Samsung nem csinálta meg a nyelvi modullal kapcsolatos AI funkciókat, ez ugye a diktafonos leírat, meg a hívás közbeni fordítás, és egy pár egyéb ilyen nyelvi alapú dolog, hanem azért is, mert egyébként is egy picit kivettek belőle bizonyos AI funkciókat. Ugye vannak, amik megvannak, hogy a galériában a képszerkesztéses dolgok azok adottak, meg weboldalakat is összefoglal nekünk, tehát azért marad benne azért rendesen a Galaxy AI-ból, meg ugye benne van a Google-féle Gemini is, de egy picit azt lehet érezni, hogy annak ellenére sem tették bele a teljes AI funkcionalitást, hogy egyébként ez már egyáltalán nem mondható, hogy olcsó készüléknek, és más gyártók ezen az áron nem fukarkodnak ilyen dolgokkal, hanem ha van nekik egy komplet AI eszköztáruk, akkor belenyomják a középkategóriás telefonokba is. A Samsung egy picit más utat választott, és nem biztos, hogy egy piacvezető gyártónak, aki a legelőször elkezdte a Galaxy AI-jal ezt az egész AI dolgot a telefonokba áttolni, feltétlenül ez a leginkább nyerő stratégia. Kamerás fronton van változás, de csak egy kicsit szoftveresen, ami azt jelenti, hogy ugyanazok a szenzorok vannak benne, mint a tavalyi modellben. Egy 50 megapixeles főkameránk van, egy 12 megapixeles ultraszélessel és egy 5 megapixeles makróval. És hát az van, hogy a képfeldolgozás, hát 50 megapixelen nem érdemes fotózni, nem lesznek sokkal jobbak a képeid. Ha binnelt képeket nézzük, tehát 12,5 megapixelen, ami ugye az alapbeállítása, akkor azt mondhatjuk, hogy nappal korrekt. Este egy kicsit kevésbé korrekt, de a főkamera még mindig oké. Az ultraszéles nappal jó, este viszont nagyon gyenge lesz, sokkal gyengébb lesz, mint amennyire jó nappal, szóval ez egy picit ilyen furcsa volt. Ha pedig videózni szeretnél, akkor ugye 4K30-ad van, és tudsz is váltani a látószögek között, némi kis döccenővel. Nappal a főkamerával és még az ultraszélessel is egész jó videókat lehet csinálni, korrekt stabilizáció mellett. Az esti időszakban viszont hát mind a két kamera küzd. A főkamera azzal küzd, hogy ha jönnek szemből fények, akkor teljesen hullámos lesz a fókusz és elveszíti az élességet. Az ultraszéles pedig hát minőségi problémákkal küzd, ott nagyon szétesik a kép, zizis lesz, meg zajos, meg minden baja lesz neki. Szóval, hogy esti videózásra kevésbé tartjuk alkalmasnak, mint amennyire szeretnénk. Nappal viszont hoz egy korrekt teljesítményt, és ugye ez ilyen Samsungra szokták mondani, meg az Apple-re is egyébként, hogy a legjobb arányban tudja a point and shoot dolgot megoldani, vagyis a legtöbb elkészült fotód az úgy vállalható minőségű, ha még egy picit oda is figyelsz, akkor jobb lesz. Ugye van profi mód a kamerában, amivel például lehet egy kicsit a fényértéket lejjebb venni, mert picit túl exponál egyébként az automatika, de hiányzik belőle például a DNG mentés, meg a log videózás, tehát bizonyos dolgokat továbbra is visszatart a Samsung a középkategóriás telefonjaiból. Az akkumulátorról ugye beszéltem 5000 mAh 45 wattos töltéssel, ez korrekt, 7-8 órás kijelzőidő kijön belőle, vagyis egy napot általában kibír. Ha nagyon megszivatod, sokat videózol vele, meg sokat játszol, akkor persze hamarabb merül, de azt mondanám, hogy el lehet vele abszolút létezni. Hozza azt, amit egyébként az elmúlt években ezek a Samsung telefonok tudtak, ez az Exynos chipset egész takarékos, de ő készeléti állapotban alig fogyaszt, szóval, hogy ilyen szempontból oké, de nem kiemelkedő, egyáltalán nem kiemelkedő, és ezt most már azért tudjuk mondani, mert látjuk, hogy a kínai konkurensek már középkategóriában is, hát jóval nagyobb akkumulátort tesznek bele, 6-7-8 mAh röpködnek, és 80-100 wattos töltési sebességek, ehhez képest a Samsung elég el van maradva. Szóval az a végeredmény ennek a rövid Rabbit tesznek, hogy itt van egy nagyon megbízható, hosszú távra tervezett, tipikus Galaxy A-szériás cucc, ami kismértékben jobb, mint a tavalyi modell, kismértékben drágább is az induló ára, de jobb ára ugyanazt tudja, mint tavaly.
Ami azt jelenti a számomra, hogy ha okvetlen egy középkategóriás Samsungot keresel, akkor lehet, hogy még simán piacon vannak a tavalyi modellek, azokkal is bőven jó vagy. Ez tipikusan egy ilyen szolgáltatói készülék, ami azt jelenti, hogy az operátorok kínálatában különböző akciókkal lesz majd nyilván rendkívül kedvező árfekvésben, és ott valószínűleg sikeres is lesz. A kártyafüggetlen piacon viszont hát az van, hogy kell neki egy kis idő, mire beáll arra az árszintre, amire azt mondjuk, hogy egy megfontolandó vétel, mert jelen pillanatban nagyon sok konkurense van. Xiaomi Redmi Note 15 széria mindenképp említhető, ugye a Honor 600-at is lehet mondani, ami szintén nem tartunk olcsónak, de sok szempontból jobb, mint ez a Samsung. Ott vannak ugye a Motorolák, ott vannak a Nothingok, tehát hogy bőven van konkurens, nem is beszél, hogy a Poco cuccokról a sokkal erősebb hardverrel, tehát ez egy ilyen tök tipikus Samsung, több tipikus stílusjegyekkel, teljesen szokásos árazási stratégiával, csak nem biztos, hogy a kínai konkurencia nagyon erős megindulása mellett ugyanakkor a sikereket tud elérni, mint az előtt modellek, mert ahhoz valamivel egy picit extrábbnak kellett volna lennie, vagy egy picit nagyobbat kellett volna fejlődni az elődhöz képest, de igazából szerintem a Samsungnak az is jó, hogyha az elődöt veszed meg, eladás az eladás, aztán majd fél év múlva az A57 is bekerül arra az árszintre, amikor már megfontolható lesz a megvásárlása, ha nincsenek extra kedvezményeid. Úgyhogy ennyit kell tudni a Galaxy A57-ről. Van egy írásos tesztünk a mobilorenál, amit betettem ide a leírásba. Ha szeretném még hasonló API teszteket nézni, meg más anyagokat ezen a csatornán valamiért, akkor itt az óriási lehetőség, hogy megnyomd körülöttem a gombokat, és akkor fel leszel iratkozva. Ha meg már eddig is fel voltál iratkozva, akkor nagyon szépen köszönöm a kitüntető figyelmedet, tartsd meg jó szokásodat, és nagyon hamarosan találkozunk egy következő videóban. Addig is minden jót kívánok, sziasztok!